Tolta a nadrágszíját, majd lefeküdt aludni két kassa közé ez a férfi. Ebben az élelmiszerboltban töltött egy teljes éjszakát. Lefeküdt a földre, és a bevásárló táskákat használta kispárnának. Ezután az oldalára fordult, átkarolta magát és elaludt. Másnap reggel egy rendőr ébresztgette, nehezen tudott felkelni. Jól látszik, hatalmasakat nyújtózkodott. A rendőr azonban felállította az imbolygó férfit és kivezette a boltból. A betörő zárás után érkezett az üzletbe. A kamerák azt is rögzítették, ahogy feszegette a fotocellás ajtót. Először csak a jobb lábát préselte be, nem sokkal később már sikerült beerőszakolnia magát az üzletbe. Miután bejutott, megivott 3 italt, amitől berúgott, és a ruhája alá rejtett 2 dezodort. A helyieket megdöbbentette az eset. Nyilván berúghatott, vagy ivhatott, és akkor gondolt, hogy egy kicsit ledül. Hát én nem sajnálni nem tudom. Másnapra azonban már nem emlékezett szinte semmire. A kamerafelvételek buktatták le. A férfi egyébként nemrég szabadult a börtönből.